A Paks FM reggeli ébresztő műsora. Ahol folytatjuk a Városnapi, illetve itt a Paks FM-en a Város heti rendezvény sorozatunkkal egy újabb vendég érkezett ide hozzám a stúdióba. Olga Orászinova, köszöntelek, jó reggelt, köszönöm, hogy eljöttél. Jó reggelt kívánok a hallgatóknak és Andreának, és köszönöm a meghívást, nagyon megtiszteltető. Ugye olyan civil szervezeteket, intézményeket, cégeket akarunk bemutatni ezen a héten, akik vagy részt vesznek a Városnapi felvonuláson Pakson, vagy kitelepülnek akár sátorral, és az Atomstroyexport is képviselteti magát, és mint a cég egyik munkatársa érkeztél, hogy egy kicsit arról beszélgessünk, hogy mi várható a standotoknál. Annyit el kell, hogy áruljak a hallgatóknak, hogy bár ilyen gasztronómiai különlegességekkel esetleg már másnak is volt dolga a rendezvényeitek kapcsán, de izgalmas lesz. Kezdjük az elején, Olga. Atomstroyexport, Paks 2, nyilván az építkezés kapcsán sok orosz munkavállaló itt él és dolgozik. Mivel készültök a felvonulásra? A felvonuláson 3 éve veszünk részt, és idén is leszünk jelen. Körülbelül 30 kollégánk gyerekekkel együtt fel fog vonulni. Körülbelül 30 kolléga? Hát kik azok, akik vállalkoznak rá? Jelentkezni kellett? Jelentkezni kell, igen, sőt, ha több jelentkező van, akkor mi kérjük, hogy már zárult a jelentkezés. Általában ezen a Városnapi felvonuláson valamiféle egységes öltözékben jelennek meg a felvonulók. Ez rátok jellemző lesz, vagy ez nem feltétlenül lesz így? Van céges pólónk, fehér pólónk, és ebben abban lesztek? Abban leszünk, igen. Jó, hát 30-nál nagyon többen nem is fértek el a felvonuláson, az úgy nagyon jó, hogyha 30-an vonultuk, de ha már itt tartunk, jelen pillanatban az Atomstroyexportnak Pakson hány munkavállalója van? Szerintem most tehát a kollégák 300 fő körül, plusz ugye a családok, gyerekek, akik itt élnek Pakson. Akik itt élnek, illetve az alvállalkozóink, az orosz anyanyelvű alvállalkozó dolgozói. Tehát akkor mondjuk egy ilyen családtagokkal együtt, mert ugye mindig szoktuk satszolgatni, hogy olyan hányan élnek itt oroszok, vagy olyanok, akik a cégeteknél dolgoznak, olyan 400-500 ember. Én úgy tippelek, környékén lehet, és mondjuk a 300 Atomstroyexportos munkavállalóból mennyi az orosz? Tehát mondjuk százalékosan. Többsége. Tehát mondjuk 90 fölött. Ja. És hányan tudnak magyarul, mint te? Van, aki anyanyelvű, van, aki régóta lakik Magyarországon, és perfektül beszél, van, aki most tanul. Azt, hogy te honnan jöttél, és miért, és hogyan tudsz ilyen szépen magyarul beszélni, az egy külön történet. Mindenkinek ajánlom a Telepaks portréműsorát, amelyet Sólyai Elma készített, nem is tudom, egy évvel ezelőtt, vagy lehet, hogy volt az már 2 is. Szerintem már 2. Veled, és a származásodról volt szó, és arról, hogy is kerültél Paksra, és nagyon érdekes volt az egész, ahogy a kultúrádról beszéltél. Csak a szót légy szíves, te mondd ki, hogy milyen származású, vagy nem tudom kiejteni a szót. Én Udmurt, vagy lehet, hogy magyarok Votyák név alatt ismerik a népemet, ez egy finnugor nép, kisebbség Oroszország területén. Na, egyszer majd befőzünk, hogy a rádióban is meséld el. Jó, visszatérve a Városnapi felvonulásra, tehát az Atomstroyexport is képviselteti magát. A felvonuláson nyilván csak vonultok, nem tudom, hogy orosz dalokat fogtok-e énekelni, mert ott általában megnyilvánulnak elsősorban a néptáncosok, de akkor ez nem feltétlenül lesz rátok jellemző, viszont annál érdekesebb, hogy mi fog történni a standotokon, mivel várjátok a paksiakat? Szóval szokás szerint lesz sátrunk, és ott a gyermekfoglalkozásokon kívül, tehát idén is várjuk szeretettel a gyerekeket, akik akár oroszul, akár magyarul, akár angolul beszélnek. Lesznek animátorok, akik perfektül mind a 3 nyelven beszélnek, és aki részt vesz a gyermekfoglalkozásokon, kisebb ajándékokat, tárgyakat is kap. Emellett szokásos kóstoló is lesz. Idén szibériai bors kerül megfőzésre, tehát ott a helyszínen 2 bográcsban az egyik kollégánk főzni fogja a szibériai bors, aminek az a különbsége a klasszikus borstól, hogy savanyított káposztával és babbal készül. Igen, ha valaki nem tudna, ez a tipikus a délszláv és egyéb népeknél ez a leves, tulajdonképpen egyfajta levesről van szó, de hihetetlenül tartalmas. Ezt
ezt tudom én is. Ciklaleves, Igen. hozzáteszem, hogy ez ugye szokatlan lehet magyaroknak, hogy ciklából készül egy leves, tehát ilyen jellegzetesen piros vagy vörös Színe van, igen. Színe van, igen. Oké, de ti kimondottan a szibériait fogjátok megfőzni. Így van. Ugye tavaly és tavaly előtt szolánka leves volt, ilyen savanykás kórhely levesre hasonlított, és ez nagyon bevált a közönségnek, és idén gondoltunk, hogy na, most már tovább kell fejleszteni a konyhát, szóval is emellett a szibériai borson kívül a helyi magyarországi Üzbegisztán nagykövetsége felajánlotta, hogy elkészít egy saját hagyományos ételüket, plov az a neve, hát végül is ilyen rizses kásának nevezhetünk, de isteni finom, tehát rizs az alapja, és van benne hús, sárgarépa, szóval mindenképp jöjjenek a sátrunkba, 11:30-kor kezdődik a kóstoló, tehát lesz leves, lesz saláta, lesz főétel, kompot nem lesz. Mi nem lesz? Kompot. Hát ez csak ugye idéztem, a nincs kompot. Ja. Figyelj szóval csak. Italok nem lesznek. Oké. Az üzbegisztáni nagykövetséget említetted, tehát ez hogy jött össze ez a kapcsolat az Atomstroj Exporttal, és akkor így Paksal? Ez már egy kicsit nem az én kompetenciámhoz tartozó kérdés, tehát ugye nyilván több ország is szeretne részt venni a projekten, és az üzbék... A Paks 2 projekten, és vannak üzbék kapcsolatok is, akik ezt felvállalják. Igen, és hát tulajdonképpen a nagy Oroszország területéről bármilyen gasztronómiai érdekességet is hoztok, az feltétlenül érdekes a számunkra. Oké, de az ételosztást azt hogy kell elképzelnünk, ha valaki még, például én, nem látogatott volna még ki, tehát mit kell ahhoz cselekedni, hogy jusson étel mindenkinek. Időben eljönni a sátrunkhoz, de ha előre te, Andrea, jelzel nekem, hogy én jövök, akkor én félreteszem neked. Oké. Ezt lehet, hogy lebizniszeljük, jó? Nehogy úgy járj, hogy kilépsz a stúdióból, és addigra már a kollégák majd úgy fognak fogadni, hogy nem tudjuk, mit mondtál a rádióban, de elkezdtek jönni az e-mailek és a foglalások, akkor bajba lesztek. Egyébként az egy érdekes kérdés, most az üzbegisztáni nagykövetségről nyilván lejönnek kollégák, megfőzik a magukét, de mondjuk, amit ti készítetek, vagy a szibériai leves, tehát vannak kollégák, akik az Atomstroj Exportnál is, akik jól főznek, értenek a konyhához, amellett, hogy mondjuk mérnökök, meg értenek az atomenergetikához, tehát kik főznek? Igen, van egy kollégínánk, nagyon lelkes, és ő már több éve főz, tehát ő egy időben azt hiszem, vagy itt teremben, vagy menzán dolgozott, és tehát nagyon precízen tudja ezeket a recepteket, és szerintem nagyon finoman főz, és nagyon szépen tálalja, tehát... És akkor gondolom vannak kollégák, akik pedig a keze alá dolgoznak. Ja, igen. Oké. Gyermekprogramokat is említettél még, tehát egyrészt lesznek gasztronómiai különlegességek, a gyerekeket mivel várjátok? Lesznek ilyen atomtímához kapcsolódó foglalkozások, tehát kézzel összerakni, meg ilyenek, de ezen kívül lesz egy kvíz játék, a kisebb csoportokkal lehet játszani, tehát minden órában lesz magyar nyelvű, és minden, tehát hogy is mondjam, tehát 11:30-kor kezdődik magyar, tehát 11:30-kor, 11:30-kor lesz magyar nyelvű kvíz, és azon 4-től 12 évig, vagy évesek tudnak részt venni, tehát jön egy társaság, de akár külön is gyerekek, és akkor az animátorok rakják csoportként őket, és segítenek nyilván, és nekik kell megoldani a monitoron lévő feladatokat. Nem lesz nehéz, izgalmas lesz, úgyhogy jöjjenek.
Igen. Nyilván az orosz munkavállalóitoknak a gyermekeit is szeretettel látjátok, és nyilván ők erről tudnak, de ezek szerint a magyar nyelvű gyerekek is nyugodtan jöjjenek, mert ahogy említetted, magyar nyelven is lehet kvízelni. Ha jól Van, értem. így van. Minden foglalkozás kétnyelvű lesz, tehát ott lesznek az animátorok, akik segítenek, és ha nem is kvízre jönnek, hanem máskor beesnek a sátrunkba a gyerekek, akkor őket szeretettel várjuk, és lesz mivel foglalkozni. Egyébként olyan érdekes, hogy bármilyen olyan dologról van szó itt a rádiónkban, amikor paksi osztályok, óvodás vagy kisiskolás csoportok érkeznek ide, mondjuk a csoki gyűjtésünkkor, vagy bármi kapcsán, akkor már szinte nincs is olyan osztály, ahol nem mondaná a tanítónéni, ők orosz gyerekek, de nagyon szépen beszélnek magyarul, tehát azért hát mégiscsak itt éltek közöttünk, és nem tudom, hogy mennyire sikerült beilleszkedni, és mennyire szeretitek a várost. Én én nagyon szeretem, nekem az otthonom most épp napokban 4 éve eltelt, amióta lakom Pakson, és már otthonnak érzem magamit. A kollégák szintén igyekeznek, különösen ugye akinek gyereke tanul az iskolában, vagy jár az óviba, tehát többször a gyerek segít nekik fordításban, integrációban, többen próbálkoznak megtanulni a nyelvet, bár mennyire nehéz, ugye, ezt tudjuk, és szerintem visszatérve a Városnapjához, szerintem ez egy jó lehetőség, hogy mi is ott jelen vagyunk, tehát mi is az itteni közönségnek egy szerves része vagyunk, és tudunk úgymond bemutatkozni, és nagyon jó hangulata szokott lenni aznap, ilyen fesztivál, ilyen összetartozás napjának is nevezhetném, mert úgy érzed, hogy mi itt élünk ebben a városban, és együtt tudjuk fejleszteni ezt a várost. Igen, így van, nyilván ez a cél, és hát hogyha már a Városnapjához tényleg valóban visszajöttünk, jó is, ugyanis a szombati napon nem csak standal készültök, ami az Atomstroy Export illeti, és az orosz munkavállalókat, hanem a kis színpadon is lesznek fellépők, akik tulajdonképpen hozzátok kötődnek. Így van. Az egyik az Atomstroy Export munkatársa, a másik meg Titán 2, az is szintén ugye a projekten dolgozik, a Oroszország cégnek Magyarországi Fióktelepe dolgozó, 2 lány, a színpadon 12:20-kor fel fog lépni, és orosz nyelvű dalokat fognak énekelni. Ja, tehát ők ketten együtt lépnek fel. Külön lépnek fel, külön tehát lépnek négy számmal lépnek fel, 2 az egyik, a másik is 2 szám. Ők már tavaly is felléptek, vagy akkor mások Tavaly szerepetek? Paks Band formációban léptek fel, idén meg ilyen szólisták lesznek a lányok. Na, hát nagyszerű, 12:20 hány évesek egyébként, ezt te tudod? Csak tippelni tudok. Tehát, hogy gyerekek, vagy fiatal felnőttek? Felnőttek, tehát akik már munkavállalók, igen, szerintem olyan körülbelül 30 évesek lehetnek. Oké, tehát 12:20 egyébként előttem van a program füzet, ami a weboldalunkon, a paksfm.hu-n is felelhető, és ott valóban a sok-sok, a Schiller Notakör, a Helen Doron, a Főnix Táncegyesületen kívül valóban ott van 12:20 írva az ASE Rosszatom fellépése, úgyhogy akkor ezt is majd izgalommal várjuk. Óriási. Hát nagyon köszönöm, hogy eljöttél, és azért annyit még említsünk meg, hogy mert hogy erre tettem megjegyzést, hogy 10 évig dolgoztál az Budapesten, az orosz nagykövetségen? Nem, fordítva. Tehát Moszkvai Magyar Nagykövetségen. Szóval én magyar kultúrát népszerűsítettem az oroszok körében. Moszkvában? Aha, Moszkvában és Oroszországban. Honnan ismerted a magyar kultúrát? Az egyetemen tanultam. Hol tanultál egyetemen? Izseszkben, ez az Udmurt köztársaság fővárosa, és ott mindig is volt magyar anyanyelvi lektor. És mivel
érdeklődtem a tehát finnugor gyökereim iránt, így tehát magyar nyelvvel kezdtem foglalkozni az egyetemen. És már ott elkezdtél tanulni magyarul egyébként? Igen, Aha. tehát most már 2002 óta tanulok magyarul. Aha. És mikor kerültél Magyarországra? Most 4 éve. 4 éve, és akkor már ide Paksra? Igen, rögtön ide Paksra. Aha. És Paksra nem tudtam semmit, csak a Makovec templomát ismertem a maketről, mert több Makovec kiállítását is szerveztem Oroszországban, és el kellett mesélni a maketről, hogy tehát tehát különlegességét az orosz közönségnek, és ugye amikor ide jöttem, az első dolgom az volt, hogy elmentem oda a templomba, hogy most élő szemmel, vagy élőben is lássam ezt a Makovec gyönyörű templomát. Igen, ami egyébként, ha már a magyar kultúrát népszerűsítetted, országos szinten is tulajdonképpen egy híres építészeti örökségünk, ha lehet így mondani, de egyébként Moszkvából Paksa úgy vezetett az utat, hogy megpályáztál itt egy állást, vagy téged valaki megkeresett, hogy itt most szükség lenne rád? Igen, tehát úgy volt, hogy rám találtak a neten, tehát olyan munkakereső oldalon, és utána pályáztam, tehát volt az interjú, és 1 percig sem kételkedtem, hogy én ide akarok jönni. Jaj, hát ez nagyon jól hangzik. Udmurd a népcsoport, ahonnan származol. Na igen, ezt most felírtam, megjegyzem. Na, ezzel kapcsolatban hallottam veled a beszélgetést, és nagyon-nagyon érdekes volt az a kultúra, illetve az a világ, amiről beszéltél az Udmurd kultúra kapcsán. Nagyon örülünk, hogy megismertünk, és így a Paks FM-en keresztül is be tudtunk így mutatni, és hát nagyon várjuk akkor az Atomstroy Export munkatársaival a személyes találkozást, tehát a felvonuláson, és akkor majd a standotokon, kóstolóval. És igen. A koncerten is. Szeretettel várunk. Tehát 12 óra 20 perckor lépnek majd fel az Atomstroy Export munkatársai a kis színpadon a szombati napon, a Paksi Városnapján, és akkor még egyszer, hogy az ételkóstolóra hánykor érkezzenek? 11:30-re. Igen, és akkor a 2 fontos menünk. Szibériai bors és üzbek plov. Ugye észrevetted, hogy nem én akartam kimondani, de felírtam, és ezt többször el fogjuk mondani. Nagyon köszönjük, hogy itt voltál, és egy utolsó kérdést engedj meg, ha már beszéltünk arról, hogy hogyan kerültél Paksra, az Atomstroy Export munkatársaként érkeztél most ide a Paks FM-hez. Mivel foglalkozol, mi a titulusod, mi a feladatod? Én a szakértő vagyok, és a hatóságokkal való osztályban dolgozom, és lényegében a közös projektek tartoznak hozzám, ilyen szociális projektek, illetve cégen belüli rendezvények szervezése is. És a nyilatkozattétel is egészen jól megy neked. Köszönjük, hogy itt voltál. Olga Urászínova volt a vendégem, tehát mindenkit vár szeretettel a Városnapján az Atomstroy Export tandja is. Élesztő, a